Un cordial saludo a todos los hermanos y hermanas. Kedves testvérek, mindenkit nagyon-nagyon nagy szeretettel üdvözlök, Estoy muy contento de poder estar aquí para compartir la palabra de Dios. és nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek. Me gustaría compartir con ustedes un tema que está basado en el libro de Romanos 14. És arról szeretnék beszélni, ami római beliekhez írt levél 14. részében van. No vamos a leer todo por causa del tiempo, pero el título sería ¿Cómo tratar con personas que piensan diferente a nosotros? Ez arról szól, hogy mi hogyan tudunk az olyanokkal kommunikálni, akik másképp gondolkoznak, mint mi. Y a veces nosotros nos encontramos en la iglesia con personas que no piensan igual que nosotros. Tehát a gyülekezetben találkozunk olyan emberekkel, akik nem úgy gondolkoznak, mint ahogy mi. Y aquí no quiere decir diferencia de doctrina. És most itt nem csak tehát itt most nem azt értem, hogy különböző doktrinában hiszünk. Por eso me gustaría hablar de este tema importante en nuestra vida. Ezt egy fontos témának találom, hogy erről beszéljünk. Las relaciones que nosotros tenemos con nuestros hermanos en la iglesia. Hogy milyen fontos a testvérek közötti kapcsolataink. Y vamos a hablar no de diferencias doctrinales, És természetesen itt most nem a különböző doktrinák közötti különbségről lenne szó, no vamos a hablar de si se puede matar o no, hogy most ölhetünk vagy sem, sino de cosas que están en que suceden en la iglesia mert ezek egyértelműek, hanem ami a gyülekezetben történik, y que, por ejemplo, no hay nada escrito en la Biblia. amiről nincs a Bibliában írva. Y que a veces las personas toman decisiones que son diferentes a las nuestras. És különböző álláspontot kell, hogy foglaljunk. Por ejemplo, donación de órganos. Egy példa erre, hogy ki mit gondol arról, hogy mi, tehát akik meghalnak, az ő szerveiket felajánlják másoknak, akiknek szükségük lehet rá. Hay personas que piensan que no se puede. Vannak, akik úgy gondolják, hogy nem, ilyet nem lehet. Y hay otras personas que dicen que sí, que hay És vannak, akik azt mondják, hogy igen, ayudar a persze, otras hát ilyet lehet, hogy personas. segítsünk mások. En la Biblia no hay nada escrito de este tema, Ilyenről a Bibliában nincs írva. pero unos toman una decisión, otros toman otra. Van, akik így gondolkodnak, van, akik úgy. Y el tema de hoy tiene que ver es cómo tratar temas que nos dividen, a veces temas que son una diferencia entre nosotros. És hogyan tudjuk az ilyen különböző témákat meghatározni? La Biblia habla de los fuertes y de los débiles en la fe. És itt ír ebben a fejezetben az erősekről és a gyengékről a hitben. Romanos 14:1 dice: Róma 14. rész első verse azt írja, hogy a hitben erőtelent fogadjátok be, nem ítélkezvén vélekedéseit. Recibid al débil en la fe, pero no para contender sobre opiniones. Tehát a hitben erőtelent fogadjátok be. Entonces el apóstol Pablo nos enseña cómo tiene que ser nuestra relación con las personas que piensan diferente a nosotros. Tehát itt Pál apostol erről láthatjuk, hogy erről is ír, hogy milyen fontos az, hogy befogadjuk a hitben erőtelent is. La tendencia nuestra cuando alguien difiere de nosotros es discutir. Az emberi elgondolás az az, hogyha valakivel nem értünk egyet, akkor a szócsatába kerül, igen. Pero en cuestiones de estas situaciones dice la Biblia que tenemos que aceptar a las personas como son sin discutir. De azt írja, hogy a hitben erőtelent fogadjuk be. Y no nos dice que nos juntemos para discutir, sino para amarnos unos a los otros. Hanem fogadjuk be, és hogy szeressük egymást. Una de las preguntas que puede venir de este texto es ¿quién es el fuerte y quién es el débil en la fe? És a következő kérdés az az, hogy ki az erős a hitben, és ki a gyenge. Nosotros podemos pensar, bueno, yo soy fuerte y el otro es débil. Gondolhatjuk, hát én vagyok az erős, a másik a gyenge. Pero tal vez el otro estará pensando, bueno, es que el hermano es débil y yo soy fuerte. És valószínű a másik is úgy gondolkozik, hát ő az erős, és mi vagyunk a gyengék. Entonces la pregunta en este texto, en este capítulo, no se trata de saber quién tiene la razón. És gyakorlatilag itt nem arról van szó, hogy megállapítsuk, hogy kinek van igaza, Sino que qué es lo que debemos de hacer cuando una persona piensa diferente a nosotros. hanem mit kell ilyenkor tenni.
Pero en realidad cada uno de nosotros tiene una conciencia. De mindannyiunknak van egy lelkiismeretünk, Y sea cual sea la decisión que nosotros tomamos, legyen ami legyen, az mi döntésünk, el apóstol Pablo no nos llama a discutir, sino a amarnos unos a otros. hanem Pál apostol itt arra hív fel bennünket, hogy szeressük egymást. ¿Cuál es el contexto de Romanos 14? Továbbá itt Róma 14. részében még miről van szó? En corto podemos decir, en resumen, es que había problemas de conciencia en relación a diferentes prácticas. A lelkiismereti kérdésekben, különböző dolgokban miről ír itt Pál apostol? Y había una división de opinión dentro de la iglesia. És abban az időben voltak különböző nézetek. Y Pablo menciona aquí dos problemas especiales. És itt Pál apostol két problémáról ír. El primero es la alimentación Az egyik az evés, y el segundo son los días de fiesta. a másik pedig az ünnepnapok. Había hermanos en aquel tiempo que eran vegetarianos Persze voltak akkor is, akik vegetáriánusok voltak, porque tenían miedo de consumir carne que había sido ofrecida a los dioses falsos. mert féltek az olyan hús elfogyasztásától, ami már a bálványoknak volt föláldozva. Y todos sabemos que Igen, így van. en el primer concilio de Jerusalén se dijo que la única pega que había era que la carne no tenía que tener sangre. Mert abban az időben, amit tudtak, és az a világosság, ami volt, az az volt, hogy a húst, amit elfogyasztottak, nem lett benne vér. Pero la comida era un problema en aquel tiempo. De ugyanakkor az evésből egy probléma lett. Porque la gente iba al mercado a comprar y no sabía si esa carne era ofrecida a un dios o no. Mert nem tudták, hogy a húst, amit árultak, hogy azt már feláldozták a bálványoknak, vagy sem. Y aquellas personas para evitar comer comida ofrecida a los dioses preferían hacerse vegetarianos. És akik nem tudták, és hogy akkor ezt elkerüljék, akkor inkább vegetáriánusok lettek. Entonces había una disputa porque la gente decía, pero eso no tiene nada que ver, no És es voltak, importante. akik azt mondták, hogy ennek semmi köze ahhoz, hogy most vegetáriánus. Ez nem fontos. Y en aquel tiempo también estaba la influencia de los judíos y de los no judíos. Persze ugyanakkor ott voltak a zsidók és a nem zsidóknak a különböző befolyásai, szokásai, hagyományai. Ese era el primer problema que tenían Ez allí. volt az egyik probléma. Y el segundo problema era que había cristianos que pensaban que había días obligatorios dentro de los días judíos que tenían que guardarse dentro del cristianismo. És a másik kérdés az volt, hogy az ünnepnapok, mert voltak olyan zsidók, akik úgy gondolták, hogy vannak olyan ünnepnapok meghatározva, ami kötelezően be kell tartani. Por ejemplo, había cristianos que celebraban todavía la Pascua. Például voltak olyan keresztények, akik tudjátok, a Páska ünnepe az Egyiptomból való kiszabadulásnak az ünnepe, és ugyanúgy betartották, megették a bárányt, és a többi. Y en este tema, para lo que para unos no era muy importante, Van, akinek ez nem volt fontos, para otros era muy importante. másoknak kötelezően fontos volt. Pero Pablo no se concentra en el problema en sí, De Pál apostol itt nem koncentrál a problémára, sino que aquí nos da un modelo de cómo los cristianos tenemos que tratar con las personas que piensan diferente a nosotros, hanem itt arról beszél, hogy hogyan oldjuk föl az ilyen problémákat. en cuestiones que no van en contra de los principios de la Biblia. És az ilyen kérdésekben, ami nem a törvény, amiről a törvény nem ír. Y hemos nombrado varios ejemplos, hay más ejemplos, ¿no? Vannak még más példák is. Y por eso esto es una de las cartas que no han pasado de moda. És ez a Pál apostolnak ez a levele, ez nagyon fontos, mert ez nem megy ki a divatból. Los problemas como la comida y las fiestas ya no son los mismos, Persze nem ugyanazok a problémáink vannak ma, pero la solución al problema sigue siendo la misma. de a megoldás a problémára az ugyanaz. Tiene una aplicación personal para nuestros días hoy. Egy személyes megoldást, vagy egy meggyőződést kell, erre van szükség. Y nos da solución a los problemas de hoy. És a mai napjainkra is ad megoldást. Como hemos dicho, el problema era que había un problema de conciencia. Tehát itt láthatjuk, hogy egy lelkiismereti dologról van szó. Los problemas de conciencia son problemas que no tienen digamos, una respuesta directa en la Biblia.
amire nincsen direktben válasz a Bibliában. y que surgen de manera que a veces no sabemos cómo actuar. És nem tudjuk mindig biztosan, hogy na most hogy kell dönteni. Un problema de conciencia puede también llamarse un problema ético. Ilyen problémát egy etikus problémának is hívhatjuk. Ética significa hacer bien. Tehát az etika az azt jelenti, hogy a jót tegyük. La ética tiene que ver con nuestras decisiones Az personales. etika még a mi személyes döntéseinkről is szól, Y esa ética, nuestra ética puede estar influida por nuestra tradición. és természetesen ez az etikánk, a mi szokásaink, a mi nevelésünkről, tehát minden hatással lehet rá. Yo me he encontrado, por ejemplo, en iglesias donde cuando van a hacer la Santa Cena, Találkoztam már olyan gyülekezetekkel is, ahol amikor az úrvacsorát tartják, hay diferencias de práctica. és olyan különböző szokásokkal találkoztam. Hay otras personas que piensan que las flores tienen que ser blancas en la Santa Cena, no puede ser de Akkor otro volt color. olyan gyülekezet, ahol olyannal találkoztam, hogy amikor úrvacsora van, akkor csak fehér virágot lehet a vázába rakni, és olyat kell mindig Y rakni. cuando cambian esa situación es como Ha un gran megváltozik a problema. helyzet, más színű virág van, akkor abban nagy probléma van. No está escrito en la Biblia que tiene que ser blanco. Ez nincs a Bibliában előbb, hogy csak fehér virágot lehet rakni a szószékre. Así que la ética tiene que ver con nuestra manera de actuar y nuestra conciencia. Tehát az etika a mi lelkiismeretünkről is szól. Entonces a veces nos encontramos con problemas éticos dentro de la iglesia. És ilyen etikai problémákkal is találkozhatunk a gyülekezetben. No es la ética como lo enseña el mundo. Természetesen nem a világ által tanított etikáról van El mundo szó. dice, bueno, si como sucedió en 1914, por ejemplo, Mint ahogy mondhatják, hogy 1914-ben la iglesia adventista dice, bueno, lo que tu conciencia te diga, eso está bien. mit mondtak a gyülekezetben? Amit a te lelkiismereted diktál. Aquí no estamos hablando de permiso para transgredir la ley de Dios. Itt nem arról van szó, hogy adunk engedélyt arra, hogy Isten törvényét áthágjuk. Estamos hablando de situaciones que no tienen respuesta en la Biblia, clara. Olyan helyzetekről van szó, amiben nincs a Bibliában igen vagy nem válasz. Y ese era el problema de la iglesia en el tiempo de Pablo. Ez volt az a Pál apostol idejében, gyülekezetében lévő probléma. Entonces, como dije antes, Pablo no se concentra en el problema, Tehát Pál apostol nem a problémára koncentrál, sino se concentra en la solución del problema. hanem a megoldásra. ¿Cuántas veces nosotros cuando nos encontramos con un problema intentamos actuar rápidamente y no analizamos la situación? Talán voltunk olyan helyzetben, hogy a problémára koncentráltunk, és nem a megoldásra. Y a veces en lugar de solucionar lo que estamos haciendo es empeorarlo. És talán lehet, hogy olyat is tettünk már, hogy a problémát ahelyett, hogy megoldottuk volna, még nagyobbá csináltuk. Volvemos nuevamente a la pregunta, ¿quiénes son los fuertes y quiénes son los débiles en la fe? Tehát akkor Según el apóstol Pablo. kik a hitben az erősek és a gyengék? Según la Biblia, según lo que el contexto de Romanos, capítulo 14, Tehát Róma 14 szerint Pablo llama débiles a un cierto tipo de personas. vannak olyanok, akiket Pál apostol erőtlennek, gyengéknek hív, Y esas son las personas que cuando nosotros hacemos algo podemos ser una piedra de tropiezo, podemos hacerles daño. és az ilyeneknek arról is ír, hogy milyen fontos, hogy ne legyünk próbakövei. Y específicamente en la situación de la comida, Ha valaki nem érti valamit, akkor szóljatok is, akkor mondom újra. Tehát, hogy ne legyünk próbakövei, tehát nehogy megbotránkoztassuk őket. específicamente en la situación de la comida, Például az evés kérdéséről, en Romanos 14:2, en la última parte, Róma 14 második versénél Pablo llama a los débiles aquellos que deciden comer vegetales para evitar no comer carne que puede ser sacrificada a los dioses. és itt gyakorlatilag úgy is érthetjük, hogy ahogy írva van, második vers, második része, hogy a hitben erőtelen pedig zöldséget eszik. Así lo está definiendo Pablo, eso no lo digo yo. Ezt nem én mondom. Entonces dice, aquellos que son débiles son aquellos que comen
de alguna manera vegetales para evitar contaminarse con carne ofrecida a los Tehát dioses. itt arról van szó, ugye, hogy el akarták kerülni azt a helyzetet, hogy olyan húst fogyasszanak el, amit már feláldoztak a bálványoknak. Aquí Pablo está identificando a los débiles de la fe, És itt Pál apostol a gyengékről ír a hitben, aquellas personas que su conciencia no les permite comer ese tipo de carne, porque está ofrecido a los dioses. akiknek a lelkiismeretük szerint ez nem volt jó dolog megenni az ilyen húst. ¿Cuáles serían entonces los fuertes en la fe? És kik lennének az erősek a hitben? Pablo dice en Romanos capítulo 15, versículo 1, y empieza diciendo algo interesante. Dice, nosotros que somos fuertes en la fe. Azt írja a 15. rész első versében, hogy tartozunk pedig mi az erősek, hogy az erőtlenek erőtlenségeit hordozzuk, és nem magunknak kedveskedjünk. Entonces aquí vemos ya la identificación. ¿Quiénes son los débiles? Son aquellos que prefieren evitar esas situaciones para no contaminarse. Tehát itt ugye látjuk, hogy ír Pál apostol a gyengékről, különböző jellemzőket ír, akkor az erősekről is. Y los fuertes en la fe son aquellos que el apóstol Pablo dice, voy a resumirlo diciendo que a él simplemente cuando iba al mercado a comprar comida, él no miraba, él no preguntaba si era sacrificado o no a Dios. Igen. Pablo. Tehát láthatjuk, hogy itt Pál apostol nem tulajdonított ennek nagy ügyet, El apóstol Pablo comía carne. hogy most a húsevés, vagy nem. Pál apostol evett húst is. Y él creía que cuando él oraba, todo lo que era toda esa influencia se rompía. Dios no lo iba a tener en cuenta. Mert ugye tehát úgy van, tehát imádkozunk az evés előtt, és hogyha Isten megáldja, akkor annak már nincs fontossága, hogy előtte hova áldozták föl. Entonces lo que en otras palabras dice que eso a él no le afectaba en su vida espiritual, porque eso no tenía influencia en su vida. Tehát ennek Pál apostol nem adott fontosságot. Y aquí podemos encontrar algo muy interesante, De ugyanakkor továbbá, porque Pablo creció como un judío y él sabía todas esas normas estrictas. Pál apostol, mint zsidó, úgy növekedett, és úgy lett föl nevelve, mint zsidó, és ismerte minden törvénynek a minden pontját. Así como todas aquellas personas que eran débiles en la fe, que pensaban que no querían contaminarse. Úgy a gyengékről, mint az erősekről. Pero Pablo fue transformado por Cristo. De Pál apostol Krisztus által átalakult, Y Pablo ya fue librado de su tradición, de su pasado. Él ya no tenía en cuenta que así me enseñaron mis padres, así lo aprendí. Él se libró de todas esas cosas y él comenzó una nueva vida en Cristo. és egy új életet kezdett Krisztusban, már a szokásokat hátrahagyta. Y Pablo mismo cambió su ética, su manera de actuar. És az ő etikáját is megváltoztatja. Dios cambió sus costumbres. Isten megváltoztatta az ő szokásait, Y para él la comida ya no era un problema de fe. és nem adott ennek En aquel momento, claro. fontosságot abban az időben. En aquel contexto, claro. Y Pablo declaró en su tiempo que para él la comida no era un punto de salvación. És azt is kimondta, hogy akkor ugye nem az étkezés nem egy megváltás kérdése. Porque en aquel tiempo el mensaje que tenía que predicarse era Cristo y Cristo Mert crucificado. akkor a Krisztust és a felfeszített Krisztust kellett, hogy hirdessék. Az volt a jelenvaló igazság. Aquel era la verdad presente De su tiempo, claro. de su tiempo. Y bueno, nosotros tenemos una hermosa verdad que es el vegetarianismo y hoy sabemos És que nekünk sí, que es természetesen van importante. egy gyönyörű jelenvaló igazságunk, ugye a vegetáriánusról. Y ahí vemos como aquí vamos a ver la solución que da Pablo en sus cartas. De nézzük, milyen megoldást ad erre. El apóstol Pablo, inspirado por el Espíritu Santo, nos da soluciones. La primera solución, Az első megoldás, como hemos leído en Romanos 14:1, cuando nos encontramos con personas que piensan diferente a nosotros, tehát az egyik megoldás az, mint amit olvastunk 14. rész első versében, dice que aceptemos los que son débiles en la fe, hogy a hitben erőtelent fogadjuk be, sin luchar, o sea, sin entrar en controversia con ellos. és nem ítélgetve
Tehát ne menjünk bele az ítélkezésbe. ¿Qué principio más importante dentro de la iglesia? Tehát milyen fontos ez a... A veces invitamos a alguien a nuestra casa para decirle, bueno, él es vegano y el otro es vegetariano y vamos a discutir y yo lo voy a convencer. Milyen fontos ez a pont, hogy ne merüljünk bele az ítélgetésbe. Mert belemerülhetnénk, hogy na most ki a vegán, ki a nem vegán, meg meggyőző, meg stb. De hogy ne merüljünk bele az ítélkezésbe. Entonces lo voy a invitar para mi casa Majd elhívom hozzám az én y le voy a házamba, convencer de que majd meg fogom győzni, así tenemos que hacer. hogy így kell, hogy legyen. Pero también está del otro lado que dicen, no, que eso del veganismo no tiene importancia, dicen algunos. De mondhatják olyanok is azt, hogy a veganizmusnak nincs fontossága. ¿Y cuántas veces nosotros escuchamos De lehetne a másik oldalon, a másik csoport is olyat is mondhat, hogy a veganizmusnak nincsen fontossága. Tehát most itt mindkét oldalról nézzük a dolgokat. pero cuántas veces escuchamos nosotros, yo no entiendo al hermano? És hallhatjuk, hogy van, aki azt mondja, hogy nem értem a testvért vagy testvérnőt. Porque el problema que nosotros tenemos es que intentamos entender a la otra persona. Mert próbáljuk megérteni. Eso es como si le dicen a un hombre, muchas parejas vienen y dicen, es que yo no entiendo a mi esposa, me dicen algunos jóvenes. Mert vannak olyan férfiak, akik azt mondják, hogy én nem értem a feleségemet. Pero la Biblia no nos llama a entender a nuestras esposas. La Biblia nos dice, entiende a tu esposa. A férfiaknak az van írva a bizonyság, vagy az van írva a Bibliában, hogy nem kell, hogy megértsék, hanem La Biblia dice, ama a tu esposa. hanem szeretniük kell. Y cuando nosotros amamos, Mert hogyha szeretjük, el problema se soluciona. akkor már mindjárt megoldódik a probléma. Dios no nos llama a entender a nuestro hermano. Tehát Isten nem hív el bennünket arra, hogy megértsük a testvérünket, vagy Dios nos llama a amar a nuestro hermano hanem, hogy como es. szeressük. Y qué bonito es cuando nosotros vamos a la iglesia És milyen szép, amikor megyünk a gyülekezetbe, y no nos sentimos juzgados por pensar diferente. és nem érezzük azt, hogy elítélnek, mert hogy én másképp gondolkozok. Porque a veces cuando intentamos convencer a otro, Mert hogyha megpróbáljuk meggyőzni a másikat a mi igazunkról, aunque pensamos que tenemos la razón, még hogyha azt is gondoljuk meg, hogyha nekünk is van az de la igazunk, forma en que nosotros se lo presentamos, talán azon a formában, ahogy mi bemutatjuk, a pesar de que sean argumentos muy buenos, a lehető legjobban, la persona se va a cerrar en su a corazón mi elképzelésünk szerint lehet, hogy az illető teljesen bezárja maga y előtt. no va a aceptar porque se siente ofendida. És nem fogadja el, mert olyan formában adták elő neki. Entonces nosotros como cristianos somos llamados a amar, Tehát mi, mint keresztények, mi arra vagyunk felhívva, hogy szeressük egymást, a ser un ejemplo, legyünk példák, y el Espíritu Santo es el que obra el cambio en la persona. és az ekkor majd jön a Szentlélek, aki a mi szívünket átváltoztatja, hogy az igazságot fogadjuk el. No intentemos convencer a la otra persona, demos el ejemplo más bien. Ne próbáljuk meg a mi hitünkre meggyőzködni. Y el problema está en que cuando una persona piensa diferente a nosotros, un hermano o una hermana, És hogyha van egy olyan testvérnő, aki másképp gondolkodik, comenzamos a criticar. van esetek, amikor ítélünk, kritizálunk, Y decimos, mira cómo come, nézd meg, hogy eszik, no empieza con ensalada, empieza con nem a otra salátával cosa, kezdi, hanem mással, o hace esta mezcla, o hace lo vagy otro. összekeveri ezt meg azt. El problema está es que ninguno de nosotros está dispuesto a cambiar. És ilyenkor sajnos egyik rész sem akarja elfogadni, vagy változtatni nem No akar. existe empatía con la otra persona, no nos ponemos en el lugar de la otra persona. Nem akarjuk magunkat a másik helyben rakni, hogy elfogadjuk. Y una de las cosas que nosotros podemos aprender de esta carta, de lo que dice Pablo, És erről a Pál apostolnak erről a leveléről az egyik fontos dolog, amit ír, es que nosotros no necesitamos cambiar las ideas de otra persona para aceptarlo. ne próbáljuk a másik embernek az ő gondolatmenetét átváltoztatni. En el tiempo de la pandemia hubo personas que se formaban grupos, se formaban Mindenféle, partidos, discusiones. mindenféle, minek mondják, veszekedések, meg stb. Y se preguntaban, ¿tú qué haces? ¿Qué vas a hacer? És akkor kérdezték az emberek, na te mit csinálsz, hogy csinálsz, mit csinálsz? Creo que la iglesia no es un lugar para esta situación. A gyülekezet nem olyan hely, hogy ilyen veszekedések jöjjenek. Porque la gente lo que necesita en ese momento es amor, comprensión y aceptación. Amire szükségünk van az, hogy szeressük egymást, megértsük
és megértsenek bennünket is, hogy elfogadják azt, hogy, y no sentirse juzgada por su decisión. hogy amit döntünk, vagy a gyengeségünkben, vagy amiben legyünk, és hogy ne ítélkezzenek felett. Había personas que tenían mucho miedo. Voltak emberek, akik nagyon-nagyon féltek. Se creyeron todo lo que las noticias les decían Elhittek mindent, amit mondtak a tévében. y tomaron una decisión. És azt szerint gondolkodtak, jártak. Y después más adelante se dieron cuenta de que se equivocaron. Akkor voltak, akik rájöttek, hogy ez nem igaz volt, nem volt igaz. Y aparte de lo que el error que habían cometido, encima la iglesia lo criticaba. Majd akkor ezután még más is kritizálta, amiért hibáztak. Son decisiones personales. Itt személyes dolgokról is van szó. Y lo que el apóstol Pablo nos llama es amarnos los unos a los Milyen otros. fontos ez, amit ír Pál apostol itt ír, hogy szeressük Y egymást. con nuestro ejemplo podemos también influenciar en otras personas. És így a mi példánkkal másokat is tudunk befolyásolni. No le vamos a decir a la persona, este es tu problema. Nem mondjuk azt nekik a másnak, hogy na jó, hát ez a te problémád. Tenemos que mostrar interés por la persona. Érdeklődést mutassunk az emberek iránt, az ő problémáik iránt. Y muchas personas se han acercado a mí y me han dicho, Sokszor voltak sokan, akik jöttek hozzám és kérdezték, vagy mondták, una de las cosas que me gustó en la iglesia, és az egyik, azt mondták, hogy az egyik olyan dolog, ami megtetszett en el periodo de la pandemia, ebben az egész járványidőben, que la gente no me preguntaba, sino que simplemente me aceptaba como era. hogy nem állandóan kérdeztek, hogy na most mit csinálok, vagy mit fogok csinálni, hanem elfogadtak, ahogy Se preocupaba por mí. aggódtak érte. Orábamos juntos. Imádkoztunk együtt. Y me sentí aceptado dentro de la És iglesia. úgy éreztem, hogy befogadtak. Por lo tanto, la primera solución, Tehát az egyik megoldás, aceptemos a los débiles en la fe. hogy mint ahogy írva van, hogy a hitben erőtlenet fogadjátok be. Tehát fogadjuk be. La segunda solución que el apóstol Pablo da És a második megoldás, amit Pál apostol ír, es Romanos 14:4, la primera parte. és utána a 4. versben még azt írja, hogy te kicsoda vagy, hogy kárhoztatod a más szolgáját. Az ő tulajdon urának áll vagy esik, de meg fog állani, mert az úr által képes, hogy megálljon. ¿Qué quiere decir la palabra de Dios? Tehát mit mond Isten szava? No seamos una piedra de tropiezo para nuestro hermano. Tehát ne botránkoztassunk meg a mi eljárásainkkal, szavainkkal senkit. No juzguemos a la otra persona por su decisión. És ne is ítéljünk el másokat az ő gondolkodásairól, döntéseiről. Porque aquí la pregunta sería, ¿somos mejores que nuestro hermano, nuestra hermana, nosotros? Mert gyakorlatilag a kérdés az, hogy jobbak vagyunk mi másoknál. ¿De qué nos vale a nosotros hacer o no hacer, comer o no comer? Sokat mi értelme van, hogy mi tegyük ezt, vagy ne tegyük azt, vagy együk ezt, vagy azt. Si criticamos a la otra persona. Vagy ha nem is eszünk, hogy mindent, amit teszünk, hogyha kritizálunk. Yo puedo ser muy santo, muy limpio en mi cuerpo, Nagyon szent lehetek, és tiszta a testemben, mindenemben. pero si somos sinceros, ¿será que Dios nos acepta criticando a nuestros hermanos? De Isten el fog bennünket fogadni, ha mi kritizáljuk már a többieket? Entramos al cielo siendo limpios, pero limpios físicamente, pero contaminados espiritualmente. Be fogunk úgy tudni menni a mennybe, hogy testileg tiszták vagyunk, de kontaminálos. Tehát kritizáljuk a másikat? Lelkileg. Nem kritizálni kell, hanem tanítani kell. No tenemos que criticar, sino enseñar. Amén. Y la tercera solución que Dios nos da, És a harmadik megoldás, el 4, la segunda parte. ¿en dónde? ¿Tú quién eres para juzgar al criado torajano? Dice, para su propio Señor está en pie o cae, pero estará firme porque es poderoso el Señor para hacerlo estar firme. A 4. vers második részét, az ő tulajdon urának áll vagy esik. Quiere decir que nosotros no sabemos al final quién está bien y quién no. Tehát ez azt jelenti, hogy mi nem tudjuk, hogy ki áll, ki hogy áll. Yo creo que hay personas que irán al cielo comiendo carne Gondolhatjuk azt is, hogy vannak, akik a mennybe mennek biztosan, o haciendo otras cosas que están en contra de nuestros principios. Personas van a ir al cielo haciendo cosas que nosotros no hacemos, comiendo carne, fumando, bebiendo. van a cielo. Sí, van a ir al cielo.
Mert lehetnek majd olyan emberek is, akik a mennybe kerülnek, és ettek még húst, Y muchos de los que intentamos obedecer las reglas de la és sokan salud, mindent betartani úgy, ahogy tudjuk, és tesszük. puede ser que no vayamos al cielo. És talán valaki, aki így betart mindent, kimaradjon. Porque finalmente nosotros tenemos que también ser consecuentes con lo que creemos. Tehát úgy kell betartani, ahogy írva van. Porque muchas veces yo he escuchado personas que criticaban a otros. Mert azok, akik mást elítélnek, Mira kritizálnak, lo que hizo el hijo del pastor o lo que hizo el hijo del no sé quién. hogy mit tett a predikátor fia, vagy nem tudom ki, Y eso se merece una disciplina, se merece hogy azt excluirse. ki kéne zárni. Pero luego mi hijo hace lo mismo De és hogyha az én fiam ugyanazt teszi, y ya la regla parece que cambia. akkor már más a helyzet. Entonces no somos consecuentes con lo que enseñamos. Tehát milyen fontos az, hogy hogyha tehát ugyanazzal a mértékkel mérjük magunkat is, amit másokra Ponemos akarunk. mucho énfasis en cosas que a veces ni nosotros mismos cumplimos. És ilyen sok esetben előfordul, hogy azzal a mércével, amivel a másikat mérik, nem azzal En otras mérjük. palabras, este texto, este pedacito de texto nos dice que no te fijes en lo que hace la otra persona, ese es su problema. Tehát ez itt azt írja, hogy az ő tulajdonának álvegyes, tehát ez nem a mi hatáskörünk. Es su problema. No hagamos su problema un problema nuestro. Ne tegyük a mi problémánká. Cada uno tendrá que dar cuenta delante de Dios. Mindannyiunknak Isten előtt majd felelnünk kell. Y créanme que de esa manera también seremos más felices. És higgyétek el, hogy így boldogabbak leszünk, ha nem avatkozunk másnak az ügyeibe bele. Si nos fijamos en nuestros problemas y que Magyarán nem leszünk intentamos mindenre vakanál. analizarnos a nosotros mismos, realmente no vamos a tener tiempo ni de mirar al otro. És milyen fontos, hogy saját magunkat analizáljuk, hogy mit teszünk rosszul, mit teszünk jól, tehát hogy kijavítsuk magunkat. És hogyha erre koncentrálunk, akkor nem lesz időnk az, hogy mást ítélgessünk, vagy vizsgálgassunk. Pero si llega a pasar, De hogyha mégis ez történne, nos vamos a dar cuenta, vamos a tener más compasión de nuestro hermano porque nos vamos a dar cuenta de lo malos que somos nosotros también. tehát akkor szerintem akkor sokkal nagyobb szeretettel fogunk lenni iránta, a testvéreink iránt, mert a mi hibáinkból, ha kiindulunk, akkor a másiknak a hibáit, és hogy milyen nehéz, tehát hogy legyőzzük a mi hibáinkat, akkor a másikat jobban fogjuk tisztelni. Entonces al final Dios es el que nos va a juzgar. Mert végül is Isten az, aki Isten a bíró. Los judíos estaban pendientes siempre a todo lo que era las formas, las comidas y todo esto, ¿verdad? Mert tudjuk, hogy a zsidók nagyon odafigyeltek minden részletre. Vamos a ver qué dice Marcos capítulo 7, versículos 18 al 23. Tehát olvassuk el Márk evangélium a 7. rész, 18-23-ig, és mondanék, ti is ennyire tudatlanok vagytok-e? Nem értitek-e, hogy aki kívülről megy az emberbe, semmi sem fertőztetheti meg őt, mert nem a szívébe megy be, hanem a gyomrába, és az árnyékszékbe kerül, amely minden eledelt megtisztít. Mondta továbbá, ami az emberből jön ki, az fertőzteti meg az embert, mert onnan belülről az emberek szívéből származnak a gonosz gondolatok, házasságtörések, parazsságok, gyilkosságok, lopások, tehetetlenségek, gonoszságok, álnokság, szemérmetlenség, gonosz szem, káromlás, kevésség, bolondság, mindezek a gonoszságok belülről jönnek ki, és megfertőztetik az embert. Así que vemos una realidad. Tehát, hogy ez milyen igaz, ez a valóság. Y la última solución que nos da para Az terminar. utolsó megoldás, 1 Corintios 8:13. 1 Korintius 8:13-nál van. Y aquí nos da una solución interesante, muy práctica de nuestra vida, la verdad. Annak okáért, ha eledel botránkoztatja meg az én atyám-fiat, inkább soha nem eszem húst, hogy az én atyám-fiat meg nem botránkoztassam. Dice 1 Corintios 8:13 que si la comida es un tropiezo para mi hermano, entonces dice Pablo, me voy a hacer para siempre vegetariano. Tehát azt írja, hogy ha az evés az mást, az ő eljárása, és az, hogy húst eszik, mást megbotránkoztat, akkor inkább nem is eszik tovább húst. ¿Qué quiere decir aquí? Que Pablo aquí no está entrando en discusión. Tehát, hogy itt Pál apostol nem megy a problémába, nem akar összeveszni. Sino que nos da un consejo. Itt tanácsot ad.
hogy hogyan tudjunk a problémát megoldani. No quiere decir que solamente hay un lado, ¿eh? Tiene que ser en los dos lados, ¿verdad? Tenemos que estar dispuestos a sacrificarnos por nuestro hermano. Tehát milyen fontos, hogy a mi testvérünk, hogy a mi fele barátunkért megtegyünk mindent, amit csak tudunk. Y en la práctica, si yo voy a casa de un hermano y yo sé que no le gusta una cosa, pues no lo voy a hacer. Tehát, hogyha az én felebarátomhoz elmegyek, és tudom, hogy valamit neki nem tetszik, vagy tudom, hogy valamivel megbotránkoztathatom, akkor nyilván akkor azt nem teszem. No quiere decir que la otra persona mejor tenga la razón. No se Ez trata de quién tiene la nem razón, arról van szó, hogy kinek van az igaza, sino de hacer paz con nuestros hermanos. hanem hogy békében legyünk egymással. Y si ambas partes están dispuestas a hacer lo mismo, És hogyha mind a ketten készek vagyunk arra, hogy hogy a békét keressük, podemos entonces llegar a un buen ambiente dentro de la iglesia. akkor alakítunk egy jó közösséget, Y qué bonito, yo lo he sentido a veces que dice, yo sé que el hermano no piensa igual que yo. és milyen szép az, amikor egy jó közösséget alakítunk ki, annak ellenére, hogy már hallottam azt, hogy volt, aki azt mondta, hogy én tudom, hogy az én testvérem nem úgy gondolja, Yo sé que él no tiene que hacer eso. tudom, hogy ő nem akar, vagy ő nem kell, hogy úgy tegye, hogy nem kell, hogy azt tegye, amit tesz, Pero lo está haciendo por mí, me está de respetando. értem teszi. Y eso opera un cambio en nuestro corazón. És ez a mi szívünkbe egy változást hoz. Pero cuántas veces decimos, no, eso tiene que ser así, así, así. Yo soy así, me tienes que hogy azt respetar. mondjuk, és milyen fontos, hogy ne úgy gondoljuk, hogy ez csak így lehet, és engem tiszteletben kell, hogy tartsanak, és csak így lehet, és kész. No existe una flexibilidad, És nem vagyunk készek alkalmazkodni. sino tiene que ser así porque así lo dice el testimonio y así tiene que ser y queremos un ambiente diferente. Mert csak így lehet. Y ahora yo pregunto, pensemos en Cristo. Gondoljunk Krisztusra. Y Él viene a esta tierra, És hogy lejött erre a toma un földre, cuerpo que es contaminado por 4.000 años de regeneración. emberi testet vett föl, ami már úgy tudjuk, hogy 4000 éves bűnnek a súlya volt rajta. Y la mejor comida que hubiera podido comer Cristo en esta tierra És a legjobb élelmet, amit itt ezen a földön lehetett volna, hubiera sido, no tendría ni punto de comparación en la pureza de lo que hay en el cielo. még csak szerintem össze se lehetne hasonlít a mennyei élelemmel. Es como si un rey le diera un menú de lo más barato que existe, ¿no? Ez mint például azt mondjuk, hogy egy királynak a lehető legolcsóbb, egyszerűbb élelmet adunk. Pero Cristo tuvo esa flexibilidad. De Krisztus ebből nem csinált problémát. Tuvo esa, él no vino a este mundo a decir esto está contaminado, esto está sucio, esto no me lo voy a Krisztus nem azért jött comer. le, hogy azt mondja, ez az élelem nagyon piszkos, ez fertőző. No me voy a relacionar con las personas porque son sucias de pecado. Nem fogok a farizeusokkal érintkezni, mert nagyon lelkileg nagyon rosszul állnak. El mismo Cristo que nos dio esas leyes de salud que hoy tenemos, Azokat az egészségügyi törvények, amiket ma ismerünk és gyakorolunk, ezeket Krisztus adta, decidió sacrificarse a sí mismo, inkább saját magát áldozta föl, comer lo que no le gustaba, és megette azt, amit nem talált tisztának és finomnak, para salvarnos a nosotros. hogy bennünket megmentsen. Y nosotros, És mi, que somos pecadores, akik bűnösek vagyunk, no tenemos una deferencia con nuestro hermano, no tenemos amor, no somos flexibles, no tenemos... és sokszor nem akarunk alkalmazkodni másokhoz. Ahora la pregunta es, ¿somos nosotros mejores que Cristo? Jobbak vagyunk talán, mint Krisztus? ¿Por qué no seguimos el ejemplo de Cristo? Miért nem Krisztus? Inkább folytassuk Krisztus példáját. Romanos 15, 1 y 2. Róma 15, első és második versét olvassuk. Tartozunk pedig mi az erősek, hogy az erőtlenek erőtlenségeit hordozzuk, és nem magunknak kedveskedjünk. Mindenikünk tudniillik az ő fele barátjának kedveskedjék, annak javára épülésére. La palabra de Dios nos dice que los que somos fuertes debemos entonces Tehát akik erősek vagyunk, azt soportar írja, la flaqueza de los débiles hogy az erőtlenek erőtlenségét hordozzuk, y no agradarnos a nosotros mismos. és nem magunknak kedveskedjünk. ¿Qué pasa cuando viene una persona del mundo, de la calle, que viene a la iglesia? Mi történik egy olyan emberrel, aki
a világból, hogy bejön a gyülekezetbe. ¿Qué saben ellos de lo que tenemos que comer, del día que tenemos que guardar, de cómo tenemos que Mit vestir? tudnak ők arról, hogy milyen napokat kell ünnepelnünk, mit kell, hogy együnk, hogyan kell, hogy öltözzünk. Lo único que ellos se van a acordar es cómo nosotros les tratamos. Az egyedüli, amire emlékezni fognak, az, hogy hogyan bántuk velük, hogyan kedvesek voltunk-e vagy sem. Y Dios me va a juzgar por la manera en que yo traté a mi hermano. És Isten bennünket azt szerint fog elítélni, hogy hogyan jártunk el szembe velük. Dice, cada uno de nosotros agrade a su prójimo en lo que es bueno, para la edificación, para crecer. El versículo 2. És azt írja, hogy mindenikünk tudnék az ő fele barátjának kedveskedjék, annak javára, épülésére. Y la primera parte dice, del versículo 3 dice, porque ni aun Cristo se agradó a sí mismo. És tovább olvassuk a harmadik versnél, hogy még azt írja, hogy mert Krisztus sem önmagának kedveskedett. Mi deseo y oración es que sigamos el ejemplo de Pablo. Tehát az én kívánságom és imám, hogy ezeket a tanácsokat ne felejtsük el. Dios nos da en su palabra cómo tenemos que actuar con las personas que no piensan igual que nosotros. Isten itt az ő szavában leírja, hogy hogyan kell, hogy eljárjunk mindenkivel szemben. Y aunque esta carta menciona el tema de la comida, de los días especiales, de la idolatría, eso no lo vivimos hoy en día. Tudjuk, hogy amiről beszéltünk itt az elején, hogy a húsevés, a hús sok feldozás a bálványoknál, akkor az ünnepnapok, ezek ma nem kérdések. Pero hay otro tipo de problemas que estamos enfrentando hoy en De día. vannak más kérdések, amikvel bizony szembe kell, hogy nézzünk. Y podemos usar estos textos para, És ezeket a megoldásokat, ezeket a pontokat ne para felejtsük el, para ayudarnos en la hogy iglesia hogyan- también. hogy ne felejtsük el, amikor döntéseket kell hozzunk. Para crear en la iglesia un ambiente de paz, de aceptación, És hogy a gyülekezetben egy béke légkörét hozzuk létre. y no un ambiente de legalismo y de, digamos, inflexibilidad. Az helyett, hogy én nem alkalmazkodok, hogy csak így, csak és csak úgy lehet. Y nuevamente repito, no estamos hablando de principios que están establecidos, sino de diferentes maneras de pensar. És természetesen itt ismételem, hogy itt most nem Istennek a törvényéről van szó, hanem olyan dolgokról, ami nincs leírva a Bibliába, és hogy hogyan járjunk el, milyen döntéseket hozzunk. Como dice Juan, el último texto que me gustaría Utolsó compartir, Bibliaverset, amit el akarok 15-12. olvasni. János Evangélium 15-12. haya pues en vosotros el mismo sentir que hubo en Cristo Jesús. És milyen fontos, milyen szép ezek a szavak, amit ír, hogy és az én parancsolatom, hogy szeressetek egymást, miképpen én szerettelek titeket. Aquí dice que mi mandamiento es que amad unos a los otros como yo os he amado. Amén. Eso es diferente a lo que tú leíste. Sí, bueno, amamos unos a los otros como yo os he amado. Sí, vale. Que el Señor nos ayude a aceptar este llamado Tehát az Úr segítsen meg, hogy elfogadjuk ezeket a szavakat, y que podamos crear un ambiente agradable dentro de la iglesia. és a gyülekezetben